Semmi baj, segítünk, jó? Nem kell aggódni. Egy potenciális COVID-fertőzöttet látnak el a mentőtisztek. Szerencsére ez most csak egy szimuláció, ugyanis nyílt napot tartottak a Pécsi Egyetem egészségtudományi karán. A hallgatók bemutatójára többen is kíváncsiak voltak, sőt, akadt olyan is a felvételizők között, aki már biztosan tudja, hogy ezen a szakon szeretne tovább tanulni. Én ugye mindjárt dolgozok egészségügyben, és szeretném magasabb szinten megtanulni azt, amit eddig csináltam. Én ugye OK 55 ápoló vagyok, és szeretném ezt magasabb szinten csinálni. Mentőtisztire azért jelentkezek, mert széles tudást ad, és sokat lehet tudni, tanulni. És alapból tetszik ez a szakma. Van valami érdekesség, ami kifejezetten tetszik? Hát az intubálás. Ez nagyon tetszik. A bemutatót bár az egyetem hallgatói vezényelték, a felvételiző diákok is kipróbálhattak több modern eszközt is, miközben megismerkedtek a hivatással. Itt a műtőszimulátorban most nem is feltétlenül egy műtéti szimuláció, hanem egy sürgősségi szimulációt fogtok látni. Valójában ez egy nem csak műtő, hanem sok talentóként működő területe itt a szimulációs központnak. Cél, hogy minél közelebb kerüljenek már a kurzusok megkezdése előtt az ilyen technológiákhoz a tanulók. Ezen a helyszínen jelenleg egy újraélesztés zajlik, ami igazából azért hoztunk ide kicsit bemutatni a diákoknak, hogy mégiscsak az egészségügyi ellátásnak az egyik kiemelt sarokpontját láthassák, és egy kicsit részt tudjanak venni benne, illetve kipróbálhassák az ehhez tartozó modern eszközrendszereket, mint légútbiztosítás vagy az elektroterápia, amit ez esetben alkalmazni kell. Forgószínpadszerűen mindenki hozzájusson, és tényleg mindenki kicsit tapasztalja azt, hogy mégis milyen ebben a millióben dolgozni, egy soktalanító területén a mentőtiszt hallgatóinknak a segítsége, illetve gájdja alatt. Még számos más bemutatón is részt vehettek az érdeklődők, az egészségtudományi kar valamennyi kurzusa képviselte magát. A nyílt napot most már idestova egy pár éve abból a célból hirdetjük és szervezzük, hogy egyrészt a hallgatók meg tudják ismerni a képzéseinket, tehát ez a nap ez úgy néz ki, hogy kapnak egy általános információt a karról, a képzéseinkről, hogyan lehet felvételizni, melyik szakokon milyen tantárgyakat kell jobban figyelni és jobban koncentrálni rá. A másik rész, hogy ugye nagyon sok hallgatót, tanulót a szülő is elkísér. Ezért van egy úgynevezett szülő megőrzőnk, ahol a szülőknek is bemutatjuk az egészségtudományi kart, bemutatjuk azt, hogy hogyan lehet kollégiumi helyekhez jutni, milyen ösztöndíjak vannak a karon, illetőleg a Pécsi Tudományegyetemen, és a hallgatók ezt követően szakra lebontva, csoportbontással elmehetnek és betekintést nyerhetnek az adott szakokra. Én azt gondolom, hogy az eddigi évek tapasztalatai alapján elmondható az, hogy ez egy sikeres konstrukció, tehát ez a fajta nyílt nap, hiszen ugye a magyar nyelvű hallgatókat nézzük, az elmúlt években azért az egészségtudományi kar tudta felvenni a legtöbb magyar nyelvű hallgatót, gyakorlatilag minden ötödik hallgató, aki a Pécsi Tudományegyetemre jött, az egészségtudományi kart választotta. Lábaddal nem érsz hozzá semmihez, senki nem ér a beteghez, oké, te sem, és most megnyomod a két gombot. Nem csak az egészségtudományban, hanem a sporttudomány területén is BSC és MSC képzéseink vannak. Természetesen a szakok között is van kedvenc, ugye, ami a hallgatók számára a legpreferáltabb. Ide tartozik többek között a gyógytornász képzés, illetőleg ugye a dietetikus képzés, illetőleg a mentőtiszt képzés is nagyon-nagyon népszerű. Fontos kiemelni azt, hogy ezen diplomák, amiket mi itt adunk, azért alkalmasak arra, hogy a hallgatók ne csak megszerezzenek egy papírt, hanem elhelyezkedjenek. Ugye ez az elmúlt időszak, ami a pandémiával terhelt időszakra gondolok, azért bizonyította azt, hogy egyrészt az egészségtudományi kar hallgatóira, illetőleg az orvostudományi karnak a hallgatóira is nagy szükség volt. Most ebben a vírus helyzetben önkéntesként és kirendeltként is ugye részt vettek itt a térségnek az egészségügyi ellátásában. Tehát én azt gondolom, ahogy ki is emeltem, hogy itt itt valódi hősök lesznek, és nem csak a filmeken tapasztalható Marvel hősöket ismerjük meg, hanem itt az egészségügyben és az egészségtudományi karon valódi hősöket próbálunk mi majd képezni. Mint azt Ács Pongrácz dékántól megtudtuk, a magyar egyetemek között az egyik legszélesebb szakportfólióval rendelkezik a Pécsi Egészségtudományi Kar.